Minden nyájban van egy. Csak vigyázz magadra, kicsi. Kis bárány, csak vigyázz! Még sosem láttam ehhez foghatót. Közelebbről is meg kell néznem. Látod, kis bárány, neked több eszed van. Tűz, amiben a csipkebokor nem ég el. És mikor odaért, Isten megszólította a csipkebokorból. Mózes! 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 Itt vagyok! Itt vagyok, igen. Old le sarudot, mert Szentföld az a hely, ahol állasz. Levettem a sarumat. Uram. Én vagyok az Isten, atyáid istene. Ábrahám istene, Izsák istene, Jákób istene. Megláttam népem nyomorúságát Egyiptomban, és meghallottam kiáltozásukat, mert ismerem fájdalmukat. Most azért menj, Mózes! Vezest ki a népemet Egyiptomból, és ennél a hegynél fogjátok tisztelni az Istent. Ki vagyok én, Uram, hogy ezt tegyem? Ha megérkezem és azt mondom, atyáitok Istene küldött, senki sem fog hinni nekem. Akkor majd megkérdezik, mi a neve? Mit feleljek erre? Vagyok, aki vagyok. Így szólj Izrael fiaihoz. A vagyok küldött engem hozzátok. Ez az én nevem mindörökre. Hinni fognak neked. Most azért menj. Veled leszek. Uram, az én szavamnál több kell majd nekik. Mózes, dobd a földre a botodat. Nyújtsd ki kezedet és ragadd meg a farkánál. Dugd be a kezed a kebledbe, majd húzd ki. A kezem fekélyes lett a poklosságtól. Dugd a kezed újra a kebledbe, majd húzd ki megint. Mutasd meg a népnek e két jelet, és hinni fognak. Add át, amit üzentem, és követni fognak. Kivezeted őket Egyiptomból erre a hegyre, és aztán elvezeted őket igazi otthonukba, a tejjel mézzel folyó Kánaánba. Uram, én bízom ítéletedben, de én nem vagyok a szavak embere. Beszélj Áronnal, és add szájába a szavakat. Tedd, amit parancsoltam, Mózes. Én veletek leszek.